Kiderült, hogy ez a rengeteg reklám, az valójában nem az emberek jobb eligazodását, pontosabb tudását, tájékoztatását szolgálja, hanem sokkal inkább manipulációs eszközként működik. Tehát ha eljutnánk oda, és van ilyen ország Európában, hogy nem lehet a kampányban sem használni politikai reklámot, azzal elég jelentős költségeket lehetne megtakarítani. Politikai reklámon a tévéhirdetést érti? Tévéhirdetés, akkor ezek az óriás plakátok, tehát általában amit a köznyelv reklámként fogad el. A lényeg az az, hogy szerintem Magyarországon valóban túl sokat emészt fel a politika, túl sok összeget, túl sok pénzt. Ezen érdemes változtatni. Vannak nyugat-európai példák, a Fidesz tett is már ilyen javaslatot, és tesz is majd a jövőben. Iktassuk ki a választási kampányokból a politikai reklámot, amely Magyarországon nem tájékoztatásként, hanem az emberek félrevezetéséül szolgáló manipulációs eszközként üzemel. Amely Magyarországon nem tájékoztatásként, hanem az emberek félrevezetéséül szolgáló manipulációs eszközként üzemel. Manipulációs eszközként üzemel. Manipulációs eszközként üzemel. Manipulációs eszközként üzemel. Amely Magyarországon nem tájékoztatásként, hanem az emberek félrevezetéséül szolgáló manipulációs eszközként üzemel. Manipulációs eszközként üzemel. Manipulációs eszközként üzemel. Amely Magyarországon nem tájékoztatásként, hanem az emberek félrevezetéséül szolgáló manipulációs eszközként üzemel.